Köszöntöm kedves nézőinket, Önök Itthon-Otthon című magazin műsorunkat látják. Első vendégünk Herter Gyula, a Hajdonállási Gyermek és Közétkeztetési Nonprofit Kft. Ügyvezetője, akivel a november 25-től induló népkonyhai szolgáltatásról fogunk beszélgetni elsősorban. Természetesen mellette esetlegesen még szóba kerülhet más egyéb dolog is, hiszen a közétkeztetési Kft. A város oktatási intézményeit és még sok minden mást is ellát étellel. Üdvözlöm, kedves igazgató úr, és akkor kezdjük is rögtön az elején azzal, hogy ugye itt most november 25-től egy teljesen új szolgáltatás fog elindulni, ugye népkonyhának nevezik. Na most az idősebb nemzedék emlékeiben azért a népkonyhához nem fűződik valami túl pozitív tartalom. Tehát ugye azért ennek volt annó egy kicsit ilyen rossz íze, hogy a népkonyha, tehát azért azt mondta, hogy hát a nagyon szegények szorulnak erre rá, ennek a szolgáltatásnak az igénybevételére. Na most azért ez azért egy picikét most másképpen működik. De hogyan is működik? Ez ugye azt már tudjuk, hiszen még annó polgármester úrral beszélgettük mi arról, hogy majd el fog indulni egy ilyen szolgáltatás. Természetesen nem volt könnyű ennek, hiszen azért ez számtalan engedélyeztetéshez is kötve volt, de most már úgy tűnik, hogy akkor célegyenesbe ért, és november 25-től elindul. De hogyan is indul, mit kell erről tudni, kik vehetik igénybe, és akkor beszéljen nekünk erről, igazgató úr. Igen. Augusztus elején már elég komolyan felmerült ez a népkonyhai szolgáltatás bevezetése. Nagyon-nagyon hosszú engedélyeztetési folyamata volt, azért tartott ilyen sokáig. Szerencsére ezen túl vagyunk. Hogy egy kicsit megvilágítsam ezt a folyamatot, az általunk 15 éve üzemeltetett iskolai tálalókonyhákról, illetve a Bocskai utca 6 szám alatti főkonyháról például negatív vízmintát kellett produkáltatnunk most is ehhez az engedélyhez. Tehát ennyire volt komoly. Az, hogy a népkonyhához egy kicsit, tehát nem annyira jó színvonalú ellátás kapcsolódik az átlagember fejében, ez tényleg így van, lehet, hogy szerencsésebb lett volna valamilyen más nevet választani, de meg tudom nyugtatni a szolgáltatást igénybevevőket, hogy nem arról van szó, hogy itt most tök főzelék lesz fassírta, vagy zsíros kenyér lilahagymával. Nagyon komoly ételek kiadására készülünk. Én szerintem azt nyugodtan el is mondhatom, hogy például szarvaspörkölttel fogunk kezdeni. Hát én azt úgy gondolom, hogy az semmi esetre sem kapcsolódik egy ilyen negatív vagy valamilyen gyengébb színvonalú ellátáshoz. Gyakorlatilag kik vehetnek ebben a szolgáltatásban részt? Milyen feltételrendszer mellett? A szolgáltatásban minden 18. életévét betöltött hajdunállási lakos részt vehet. A részvétel feltétele egy regisztrációs lap kitöltése, alapadatokon kívül igazából a tajszámot kell megjelölni. Azért van rá szükség, mert ez egy államilag támogatott kedvezményes étkeztetés, és ha esetleg egy másik hasonló kedvezményes étkeztetésben már részt vesz az illető, akkor a tajszám alapján ezt ki fogják szűrni, mert igazából csak egyszerre csak egy ilyet lehet igénybe venni. Nem csak papíralapon, az önkormányzat honlapján, interneten is be lehet erre jelentkezni. Gyakorlatilag a eddig leadott jelentkezések összesítésre kerültek, osztóhelyenként elkészültek a listák, tehát ezt a hetet, ami előttünk áll, tehát 25-től 29-ig, azt hiszem vasárnapig, az alapján, a lista alapján fogjuk teljesíteni. Aki még a héten ad le akár internetes, akár papíralapú jelentkezést, ő pedig a következő hétfőtől, tehát most 30-ától, de ezt mondhatom a későbbiekre is, tehát bárki
bármelyik héten a későbbiekben is regisztrálhat. Amennyiben a hét péntekéig ez megtörténik, akkor a rákövetkező hét hétfőtől jogosult lesz erre a szolgáltatásra. Két dolog. Tehát akkor ez nem úgymond hátrányos helyzetű emberekre, családokra vonatkozik. Tehát bárki igénybe veheti. Bárki, mindenféle jövedelmi viszonyvizsgálata, tehát, vagy egyéb nélkül. Ilyeneket nem kérnek. Ez nem rászorultsági étkeztetés, ez egy komfortnövelő, vagy nem, ez és egy a másik, segítség. Egy családon belül például, tehát mondjuk van két, három fős család, mondjuk idősebbek, kevésbé idősebbek, középkorúak, mindenki külön-külön, vagy pedig, tehát akkor ilyen megkötés sincsen, mindenki vagy van. Mindenki külön-külön, amennyiben a 18. életévét betöltötte, és nem részesül kedvezményes étkeztetésben másutt. Tehát a kedvezményes étkeztetés az mondjuk mit értünk ez alatt, kórház, vagy bármilyen szociális a kórházi, vagy bármilyen intézmény. Olyan szociális étkeztetést, amihez állami támogatást vesznek igénybe. Tehát akkor jelentkezhetnek, és regisztrálni kell. Regisztrálni lehet a város honlapjáról letölthető, tehát ott van egy... internetes, tehát ott kitölthető egy jelentkezési lap. Igen, ott lap. Vannak ilyen adatvédelmi passzusok, egyebek. De aki papíralapon, az akár nálunk, a Bocskai utca 6 szám alatt, de fogunk kiküldeni, tehát amikor elindul ez a szolgáltatás, akkor minden osztóhelyen, az osztóknál lesz ilyen regisztrációs lap, tehát ott hozzá lehet jutni. Ezek másolhatóak is, tehát tulajdonképpen el lehet vele boldogulni. Aki egyszer regisztrált, akkor ez a regisztráció mindaddig, amíg ő nem vonja vissza, vagy bármilyen dolog nem történik, addig ez érvényes, mert ugye mikor erről szó esett eleinte, akkor volt ilyen szóbeszéd, hogy hát, hogy minden nap be kell jelentkezni, ugyanúgy, mint az iskolákban, hogy akkor jelezni kell, ha nem megy, vagy hogy meg kell ismételni, mindig meg kell ismételni. Hogy van ez? Tehát akkor egyszer regisztrált, és akkor egyszer onnantól... onnantól kezdve, amíg ő vissza nem vonja, addig jogosult erre az ételre. Igazából azt kérjük, hogyha tudja, hogy nem tudom én, hétfőtől ő két hétre külföldre távozik a gyermekéhez, ami most ugye nem reális, de a későbbiekben esetleg lehet ilyen, vagy ne adj Isten kórházba kerül, vagy bármi olyan esemény történik, ami miatt ezt nem fogja tudni igénybe venni, akkor arra kérjük, hogy az osztóhelyen, ahová ő regisztrált, az ételosztó személynek ezt jelentse. Tehát valamilyen módon értesítse, és akkor mi azt tovább fogjuk küldeni, és gyakorlatilag addig felfüggesztjük. Tehát, mert feleslegesen nem akarunk mi sem ételt főzni, illetve tehát nincs arra szükség, hogy kidobjuk. Na most ugye mindenki személyesen jelentkezik. Személyesen kell elviekben átvenni ezt az ételcsomagot az osztóhelyeken, de mi van azokkal az idősebbekkel? És gondolom azért itt egy megcélzott réteg az idősebb, és hát nem magára hagyott, de azért elég nehezen mozgó, vagy éppen már rokonsággal nem rendelkező idős emberek, akik saját, tehát nem szociális intézményben, hanem saját lakásukban vannak. Ők hogyan juthatnak ehhez, hiszen már majd elmondja, hogy hol vannak ezek az osztópontok, de hát azért lehet, hogy aki járásában korlátozott, nem igazán tudja felkeresni. Ebben az esetben mi a helyzet? Igen, hát mindenképpen ezt a szolgáltatást az élethez kell igazítani, mert annak nem sok értelme van, hogy ugye segítségképpen osztunk ételt, csak aki éppen talán a legjobban igényelni ezt, az nem juthat hozzá, mert nem tud kijönni. Tehát az alapeset ugye az, hogy beregisztrált, kiértesítették, hogy ez rendben van, és jogosult ekkortól, érte jön, átvételt igazolja, hazaviszi és elfogyasztja. Most akiről tetszett beszélni, hogy akár ágyhoz kötött, akár lakáshoz kötött, ugye a jelen időszakban, még ha nem is korlátozott mozgásában az az idős ember, akkor sem szívesen jönne oda, nem tudom hány ember közé sorba állni, vagy bármi olyan, ami mondjuk a megfertőződés veszélyét jelenti, ezt mindenképpen el kellene kerülni. Értelemszerűen rugalmasan fogjuk kezelni, tehát ha
van egy öt tagú család, akinél mind az öt fő jogosult, mert már felnőttek. Nem várjuk el, hogy mind az öten jöjjenek egy-egy adag ételért. Természetesen, ha egy valaki elviszi, az úgy teljesen rendben van. Viszont aláírni az átvételt senki nem írhatja alá senki helyett. Ezt se meghatalmazással, se semmivel. Tehát arra kell akkor időt szakítani, hogy valamikor személyesen bejöjjön és aláírja. Akár utólag is? Akár utólag is, tehát értem. Ha ő pénteken bejön és a heti... Tehát egy héten egyszer mondjuk valamilyen van, szinten megoldják, hogy bemenjen. Ezt minden további nélkül el tudjuk fogadni. Aki pedig ezt sem fogja tudni, azt valamilyen módon megoldjuk akkor azt, hogy az átvételt igazoló ívet küldjük ki hozzá. És akkor ott a saját lakásában fogja tudni igazolni az átvételt. Illetve önmagában az étel odajutása is jelenthet problémát, mert ugye, ahogy tetszett is említeni, akinek van gyermeke, rokona, ismerőse, szomszédja, aki ezt megteszi szívességből, az tulajdonképpen így hozzájut. Akinek viszont gyermeke nem itt él, esetleg nincs olyan testvére vagy ismerőse, aki ezt elvállalja, hát valahogy neki is hozzá kell ehhez jutni, és itt fog az önkormányzat, illetve a családsegítő szolgálat segíteni. Tehát ugye rövid időn belül ezek ki fognak derülni, minden osztóhelyen ki fognak derülni, hogy kik azok, akik nem tudnak, nem így, nem úgy, erre fogunk keresni megoldást. Az osztóhelyek hol lesznek? Mert ugye ez is fontos, hogy a város különböző szegletébe valahogy azért eljusson. Igen, próbáltuk úgy tervezni, és amikor azt mondom, hogy próbáltuk, az nem csak azt jelenti, hogy mi, és már a bejelentkezésnél is KHT-t tetszett mondani. Szerintem KFT. Nyugodtan. Igen, de mondjuk, hogy KHT. Igen, mi KHT voltunk, szinte mindenki a KHT-t használja, használhatjuk nyugodtan a KHT-t, tudni fogja mindenki, hogy miről van szó. Tehát azt szerettük volna, és nem csak a KHT, hanem ugye ez nem titok, hogy ezt az egészet a Hajdúnálás Város Önkormányzata kezdeményezte, és mind a megszervezésében, mind most az emberekkel történő megismertetésében maximálisan részt vesz, és az osztó pontok meghatározásában is ezt együtt próbáltuk kiválasztani. Hajdúnálnáson egyenlőre 5 ponton fogjuk ezt az ételt osztani. A 3 nagy iskolai egység, a Magyar utca, az Iskola utca és a Polgári utcai egységnek a tálalókonyhájában. A főkonyhán nálunk a Bocskai utca 6 szám alatt, illetve Tedelyen az Előháti úton. Ez az 5 hely úgy gondoltuk, hogy egyenlőre azért a város nagy részét lefedi, és valamelyik szinte minden, tehát bárhol lakik Nánáson az illető, valamelyik nincs túl messze tőle. Ez az 5 hely, ez nem végleges még. Korábbiakban volt még tervezve osztóhely, igazából nem jelentkeztek olyan sokan oda, tehát például a Baross utcát terveztük még, illetve a sportcsarnok épületét, de nem jelentkeztek olyan sokan, hogy most induláskor ezt érdemes legyen beüzemelni, amennyiben a későbbiekben ez változik bármilyen okból, negyed évente lehet változtatni rajta. Tehát gyakorlatilag most elindultunk, 3 hónap múlva fogunk tudni akár új osztóhelyet behozni a rendszerbe. Mikor vehetik át ezeken az osztóhelyeken az ételt a jelentkezett? Tehát ugye mi alapesetben hétköznap gyermekétkeztetéshez főzünk. Ezt olyan 11 óra dél körül tudjuk befejezni, akkor tudunk neki látni a népkonyhai étel főzésének.
Tehát ezt délre nem tudtuk semmilyen módon ütemezni. Tehát hétköznapokon ez egy úgymond vacsoraként fog szolgálni, vagy aki úgy másnapi gondolja ebédnek. Másnapi ebédnek, így van. Jelenleg 5:30-tól 18:00-ig fognak nyitva tartani. Tehát 16:30-tól 18:00-ig, hogy hivatalos legyek az osztópontok, akkor lehet átvenni az ételt. Mi úgy készülünk, hogy amikor a kezdeti problémák már kisimulnak, az osztással foglalkozó emberek is gyakorlottabbak lesznek, illetve akik az ételért jönnek is megismerik a rendszert, akkor ez nem fog már olyan sok időt igénybe venni, és valószínűleg mondjuk januártól le fogjuk csökkenteni ezt a másfél órát egy órára. Tehát valószínűleg mondjuk 5:30-tól 18:30-ig, mert elég lesz az az idő arra, hogy ki tudjuk osztani ezeket az adagszámokat. A hétvégén és ünnepnapokon ez az étel ugyanúgy átvehető lesz. Tehát karácsony, szilveszter, húsvét, bármelyik vasárnap, minden nap el fogjuk készíteni. Annyi különbség lesz, hogy hétvégén és ünnepnapokon ugye nem főzünk a gyermekeknek, tehát akkor meg fogjuk tudni már délre csinálni, és akkor, tehát most úgy tervezzük, hogy 11-től átvehető ugyanazokon az osztó pontokon. Ott ugye már ugye az előzetes jelentkezések már beérkeztek, mit látnak, mennyi az a létszám, amivel most indulni tudnak, illetve mi az a keret, amik közt gondolkodhatnak és gazdálkodhatnak? Hajdúnánás város önkormányzata napi 3000 adagos limitet kapott a népkonyhai szolgáltatásra. Jelenleg, amit látunk, az előzetes jelentkezések alapján egy olyan 700-800 adaggal fogunk tudni 25-től elindulni. Ez az osztópontok közötti megoszlása a három iskolai tálalókonyhán az durván úgy arányos, egy ilyen 100-120 adag. A Bocskai utca 6 szám alatt, ami főkonyhánkon, ott több mint 400 adag kerül kiosztásra, illetve Tedelyen van még egy 40 fős egyenlőre, én úgy emlékszem, hogy egy 40 fős adag, tehát így áll össze egy 780-800 adag. Ahogy számolunk és tervezünk, mindenképpen többel számolunk. Én véleményem szerint egy olyan 1200-1500 között mindenképpen számítok rá, már mondjuk januártól. Egyébként, tehát ez egy óriási segítség, főként az idősebb emberek, mert hát azért valljuk be, tehát vannak szerényebb életkörülmények közt élő emberek is, és hogyha a családból mindenki, tehát aki betöltötte a 18. életévét, alatta pedig hát a gyerek, tehát iskolák keretében kapják a gyerekek, amit kapnak, tehát ez óriási segítség. Na most ugye a beszélgetésünk elején ugye felhozódott ez a kicsit rossz szájízű népkonyhai jelleg. Beszéljünk egy picit arról. Említette, hogy szarvaspörkölt el fognak indítani. Hát azt gondolom, hogy ez azért nem egy mindennapi étel, hiszen még a bármelyikünk háztartásában sem mindennapos. Tehát azért az ünnepi alkalom. Hogyan tudnak gazdálkodni, és akkor egy picit térjünk ki arra, mert azért arról nem beszéltünk, hogy gyakorlatilag ez a rendszer, ezt egy debreceni székhelyű, a Civil Szociális Étkezési Központ szervezi, koordinálja, és velük kötöttek önök is szerződést. Így van, mi velük állunk szerződésben, és ők szerződnek például az osztópontokon munkát végzőkkel is. Ők biztosítják az edényzetet, az egyszer használatos edényzetet, illetve az összes olyan felszerelést, ami a kiosztáshoz szükséges, gondolok itt a tisztító vagy fertőtlenítő szerekre. Tehát még munkahelyteremtés is belefér valamilyen formában a rendszerbe? Gyakorlatilag igen.
és ők számolnak el az állammal. Tehát mi leszerződtünk, nekünk a mi munkánkat kifizetik, illetve az ebben dolgozó embereket kifizetik, az állammal pedig ők számolnak el. A nyersanyaggal kapcsolatban, igen, ez egy érdekes... Tehát, hogy mit elik ki? Tehát mennyit kapnak, mit elik ebből ki, hogy tudnak ebből gazdálkodni, hogy azért jó étel kerüljön az asztalokra? Itt igazából a volumen az, ami nekünk nagyon sokat jelent. Tehát maga a tevékenység beleillik a mi tevékenységi körünkbe. Átszervezésekkel, rugalmassággal a feladatot be tudjuk illeszteni a mindennapi tevékenységünk közé. És ugye ha arról beszélünk, hogy mondjuk a könnyebb számolhatóság kedvéért napi 1000 adagról beszéljünk, ha 10 forint úgymond haszon van ezen, az 10 forint azért nem olyan adagonként. Sok adagonként, igen. Akkor ugye az napi 10 000 forint, az 30 napra már 300 000 forint, egész évre pedig egy 3,5-4 millió forint. Hát ha nekünk ezen ennyi nyereségünk lesz, én nagyon boldog leszek. És 10 forint hasznot pedig el kell, hogy tudjunk érni rajta. De mondom, ha 5-öt érünk el, akkor... Milyen ételekben gondolkodnak most, leszámítva a kezdő szarvas pörköltöt? Ugye ez egytálételek, vagy pedig... Alapvetően ezek meleg egytálételek. Itt igazából minden héten lesz egy húsos leves, az teljesen biztos, vagy gulyásleves, vagy palócleves, vagy húsgombócleves, vagy bármi ilyesmi. És akkor alapvetően pörköltökben, tokányokban gondolkodunk körettel, de lesz sült oldalas, vagy sült tarja, akár tört krumplival, akár sárga borsó, vagy krumpli főzelékkel. Gyakorlatilag olyan ételekben gondolkodunk, amit a gyermekétkeztetésben is kínálunk. Átlagos a magyar konyha átlagos ételeiben. És próbálunk változatosan is. Ugye ott félbehagytuk azt, hogy nagy segítség, és nem csak az egyedülálló embernek nagy segítség, mert én magamról tudom, mióta gyerekek tőlünk elkerültek, mi ketten vagyunk, két emberre is nagyon nehéz főzni. Tehát, ez így jó. Mert két-három napig eszi, mert hogy igen. Annyit nem lehet igazán igen, jól főzni. És nehéz, aki dolgozik, és úgy dolgozik, hogy esetleg nem is csak a 8 órát dolgozza, annak is nagyon nehéz, mert ugye ezt nem csak, hogy megfőzni kell, ki is kell találni, beszerezni a hozzávalókat, előkészíteni. Tehát én úgy gondolom, hogy ez nem csak az idősebbeknek, vagy akkor tényleg, aki anyagilag rászorult, ez dolgozó embereknek is nagy segítség, mert megvan belőle a vacsora. Ha nincs meg, akkor beteszi a hűtőbe, és megvan holnapra az ebéd. Tehát én mindenképpen nagyon jó kezdeményezésnek tartom. Én meg azt gondolom, hogy miután ugye valószínű még tudnak róla, akik tudnak róla, tehát azért ez a 700, ez a közel 800 fő azért ez már nem kevés, és én azt gondolom, hogy a legjobb reklám egyébként pedig a szomszéd dicsérete, tehát hogyha egy ember már 5-6-nak átadja, vagy 10-nak, az már egy nagyon jó dolog. Nem gondolnám, hogy bele kellene mennünk abba, hogy most ezt az évet hogy zárták, hiszen gondolom, nem gondolom, hanem biztos vagyok benne, hogy nehéz év van önök mögött is, de pontosan ugye ez a fajta újabb láb gyakorlatilag az önök tevékenységében, azért gondolom, valamit vissza tud hozni abból a veszteségből, mert minden bizonnyal nem kevés veszteséget szenvedtek el a járványhelyzet miatt. Igen, hát ugye az nem titok, hogy a mi bevételünk durván 70-75%-a a gyermekétkeztetésből adódik, de hát mi más lenne, hát minket arra hoztak létre. Amikor tavasszal bezártak az iskolák, óvodák, az gyakorlatilag nekünk egy 60 millió forintos árbevétel kiesést jelentett. 2,5 hónap, durván szűk 3 hónap. Onnantól nekünk döntéseket kellett hozni,
Ugye mind a cégvezetés, mind a tulajdonos önkormányzat egy alapvetéssel élt, dolgozót semmiféleképpen nem akartunk elküldeni. Tehát úgy gondoltuk, hogy mindenképpen a dolgozó létszámunkat megtartjuk, és együtt sírunk, együtt nevetünk módon, mivel nem estünk bele abba a körbe, aki a kedvezményes támogatott foglalkoztatást igénybe vehette. Mi úgy tudtuk ezt megoldani, hogy 5 órás munkakörre álltunk át arra az időszakra, illetve a nyári időszakra. Hát nehéz volt, mert azért az embereink java része is egyik hónapról a másikra él. Meg tudtuk oldani, volt végül is annyi szerencsénk, hogy a tiszalöki börtönt felújították, és a konyháját is felújították, és megkerestek bennünket, és 2 hétig főztünk rájuk, ami nehéz és bonyolult feladat volt, mert kiszállítástól kezdve mindent meg kellett oldanunk, de nagyon sokat tanultunk vele, és elég jó áron sikerült megegyeznünk velük, bepótolt az egyéb kiesett bevételeinkbe, és akkor a utoljára szóba hozván a szarvashús. Így van, hogy ugye ennek is volt egy története, vagy van? Igen, például az is a hozadéka ennek a 2 hetes időszaknak, ugye, hogy értelemszerűen kicseréltük a tapasztalatainkat egymás között, és kiderült, hogy ők a Vadextől kedvezményesen tudnak vadhúshoz jutni. Viszont, tehát ők is nagy fogyasztók, és azért tudtak ide bejutni. És nekem ez szöget ütött a fejembe. És mikor meghallottam az árat, hogy milyen áron lehet ehhez hozzájutni, és az ár az olcsóbb volt, mint amilyen áron mi a közbeszerzésben sertéshúshoz jutunk. Onnantól pedig már én nagyon, nagyon akartam ezt, és körülbelül 2 hónap alatt sikerült elintézni, és be tudtunk kerülni ebbe a körbe. És így gyakorlatilag annyi kitétellel, hogy értek kell mennünk a Dunántúlra, és legalább 500 kilót egyszerre el kell hoznunk, de ezt megoldjuk, így viszonylag kedvezményes áron hozzá tudunk jutni konyhakész vadhúshoz, és ezt már a gyermekétkeztetésben is használtuk. És szeretik a gyerekek? Vagy észre sem veszik tulajdonképpen? Észrevették, és úgy láttuk, hogy lényegesen kevesebb lett az a maradék, amit meghagytak, mert azzal már nem lehet azt mondani, hogy jaj, ez kövér, mert azon biztos, hogy nincsen olyan. Sovány. Igen, ez egy sovány hús, nagyon jó minőségű, úgyhogy nagyon, én személy szerint nagyon nagy sikernek könyvelem el ezt, és nagyon büszke vagyok rá, és tényleg szeretnénk minél jobban bevezetni, és minél több formában. Hát egészséges. Húspogácsától kezdve mindent lehet, vannak olyan elképzeléseink is, hogy egyszer-egyszer majd, tehát úgymond kellemes meglepetést okoznánk vele. Egészséges táplálékes, hát akkor gyakorlatilag költséghatékonyabb is, mint mondjuk egy sima sertéshúst beszerezni. Igen, és a vadhúsnál egészségesebbet, tehát abban biztos, hogy semmiféle, tehát se a takarmányban, se közvetlenül az állatot nem kezelték semmilyen szerrel, úgyhogy ez a kitűzött céljaink a maximálisan egyezik. Hát bízunk abban, hogy az elkövetkezendő év talán már nem lesz ennyire nagyon keserves, és akkor ez a fajta népkonyhai szolgáltatás pedig, ha nem is túl nagy hasznot, de azért egy biztos tőkét vagy tud hozni önöknek, úgyhogy. És a hajdunánásiaknak pedig azt gondolom, hogy egy újabb lehetőség azoknak a rétegeknek, akik valamilyen szinten ezt szeretnék igénybe venni, és hát ugye ráadásul ez ingyenes, tehát Én tudom mondani, hogy egy próbát mindenkinek megér. Tehát nekünk ugye mi ezt felvállaltuk, csináljuk. Igazából fajlagosan, ha 2-szer annyit kell főzni, az nem 2-szer annyi energiaráfordítás, meg nem 2-szer annyi költség sem.
Tehát ha csináljuk, akkor tényleg úgy csináljuk, hogy akkor minél nagyobb adagszámban, és szerintem az embereknek is az az érdek, hogy minél többen vegyenek részt benne. Marad legyen ez a végszavunk, köszönöm szépen a beszélgetést, és hát akkor kívánom, hogy minél többen keressék fel önöket, és az osztópontokon is minél többen legyenek, mert azt gondolom, hogy ez mindenkinek csak jó. Főleg úgy, hogy ugye ebben a hétvége ünnepnap is benne van, tehát ez nem mindegy. Köszönöm szépen, és köszönöm a lehetőséget.